A Tigra informatikai csoport az Egri Vízilabda Klub új névadó főszponzora. A megállapodást kedden jelentette be Szécsi Zoltán, a klub elnöke, és Fertán György, a Tigra ügyvezető tulajdonosa, valamint Nyitrai Zsolt a térség országgyűlési képviselője. A megegyezés értelmében az Egri Vízilabda Kft. És az Egri Vízilabda Klub által működtetett összes csapat elnevezése Tigra Cetef Eger a jövőben. Eger egy sportos város. Mindig is sportos város volt. És én azt mondom a térség és a város országgyűlési képviselőjeként, hogyha élsport és versenysport, akkor a több mint 110 éves múltra, hagyományokra visszatekintő Egri Úszó és Vízilabda Klub az kiemelt támogatást érdemel. Ezért is örülök, hogy ma egy új névadó szponzor, a Tigra meg tudott érkezni ide a városunkba. És különösen fontosnak tartom ennél a döntésnél, hogy ez egy biztonságos jövőt, egy biztonságos jövőképet és környezetet tud adni a több mint 110 éves klubnak. És itt kiemelném a fiatalokat, a gyerekeket, az utánpótlást, hiszen amikor sporttal foglalkozunk, akkor tesszük azt nyilván a versenyszellem miatt, azért, hogy jó karban legyünk, azért, hogy hozzunk városi és nemzeti sikereket, de az, hogy a következő generáció az tényleg edzett legyen, az bizony múlik azon, hogy milyen sportolási lehetőség van. És most itt az úszás és a vízilabda tekintetében szerintem a körülmények azok kedvezőbbek tudnak lenni ennek a majd most aláírásra kerülő döntésnek az eredményeképpen. A szponzor Fertán György elmondta, az Egri úszás és a vízilabda már csak a 110 éves hagyományai miatt is megérdemli a kiemelt támogatást. Magyarként nagyon-nagyon büszke vagyok a magyar vízilabda sikereire. Eger mindig is hozzájárult ezekhez a sikerekhez, több olimpikont adott az országnak. Egy évvel ezelőtt keresett meg Nyitrai Zsolt, a Eger országgyűlési képviselője, és Szécsi Zoltán evel a lehetőséggel. És én nagyon-nagyon örülök, hogy egy 25 éves cégként lehetünk egy 110 éves klubnak a névadó szponzorai. Mi nagyon szurkolunk a csapatnak, reméljük, hogy még sikeresebb lesz. Jelenleg is az ország egyik legjobb csapata. Jelenleg tudomásom szerint 300 sportoló sportol az Egri vízilabdánál, ebből 270-en gyerekek, akik az utánpótlást biztosítják. Én remélem, hogy a jövőben is az Egri vízilabda hozzájárul a magyar vízilabda sikeréhez, illetve hogy Eger dobogos helyen végez. A társaság saját sportegyesülettel is rendelkezik. Különösen büszkék arra dolgozók, hogy már többször megnyerték a Futacég országos versenyt, valamint a cég biztosítja dolgozók számára az egyéni és az amatőr csapatsportok lehetőségét is. Az együttműködési szerződést a klubbal 2022. december 31-ig írták alá. Szécsi Zoltán klubelnök úgy véli, ezzel a támogatással a középtávú terveik is biztosítva vannak. Amellett, hogy mostantól Tigra Cetef Egernek hívnak minket, nagyon fontos állomása ez. Megérkezésemtől kezdve dolgoztam az új névadó főszponzor megtalálásán. Rettentő fontos volt, hogy képviselő úr segített, jó ötletet adott, és így Vertán úrral, a Tigrával egymásra talált a modern informatika és a vízilabda. Nekünk ez mindenképpen a jövőt jelenti, a stabil jövőt, ami rettentő fontos egy klub életében, hogy nem csak a jelen játékosoknak, hanem a jövő játékosainak egy olyan perspektívát, egy olyan életutat tudjunk mutatni, amiért nekik minden nap megéri beugrani a vízbe, leúszni azt az 4-5 ezer métert, amit az edző kiad. Nem egy egyszerű játék a vízilabda, de gyönyörű, ezért bele kell halni, és így egy nagyon szép pályát tudunk felvázolni mindenkinek.